Sziasztok! Szia! Szia! Oké, hát magamról egy pár mondat. Én szerintem 5 éve vagyok hívő, és Vászor Kornélékkal mentünk Sepsiszentgyörgyre, és akkor ott találkoztam igazából az Úrnak a valóságával, jelenlétével, és hát én ott elfogadtam őt, és ugye azt mondtam, hogy akkor tényleg ez a úgy érdemes élni, hogy őt követjük. Most így nagyon ez a rövidített verzió nyilván, de ez így a történetem, így kerültem a Biblia szógyűjtővel, Pászor Kendélyéhez. És itt most itt vagyok először, és örültem, hogy Jonathan elhívott, és nem tudtam, hogy így ennyien vagytok itt, de tök jó látni. És... Mikor keltél? Igen, én Szentendrén lakom, tehát én 4-kor keltem. Autóba így próbáltam aludni, nyilván nehéz. Szóval van valami gondolat azért, tehát valamit kaptam szerintem Istentől. És csak azzal szeretnék titeket bátorítani, hogy Lukács 3:22-ben azt mondja, hogy és leszáll a őre a Szentlélek testi ábrázatban, mint egy galamb, és szózat lőn, mennyből ezt mondván, te vagyam az én szerelmes fiam, te benne gyönyörködöm. És nem tudom, nekem nagyon tetszik ez a vers, ilyen vizuálisabb típus vagyok, meg olyan területen is dolgozom, de ahogy ezt így elképzelve, hogy a Szent Szellem rászáll Jézus egy galamb formájában, és hogy ez mennyire dicsőséges. És aztán én belegondoltam, hogy egy módon ez a rész ez szólhat rólunk is. Szólhat arról, hogy amikor megtértünk, akkor ugye belénk költözött a Szent Szellem. És hogy Isten mindannyiunk számára azt mondja, hogy gyönyörködök benned, mindenkiben. És ez nekem nagyon tetszik ez a gondolat, hogy így néz minket, azért, mert a fia bennünk van. És ez a vers, ez tényleg szólhat rólunk is. És nem tudom, én csak azért bátorítom, hogy elkövetek valami hülyeséget, vagy elkövettem valami nagyon nagy hülyeséget, akkor csak így gondolhatok erre, hogy nem azt látom benned, amit tettél, én nem azt látom, amit fogsz tenni, hanem én azt látom, hogy te ott állsz, mondjuk a víznél, beléd költöztem, és azt mondom, hogy gyönyörködöm, csodálatos vagy. Úgyhogy ezzel bátorítok titeket, hogy csodálatosak vagytok Isten szemében. És hogyha azt mondja valaki, hogy nem, csak mondjátok azt, hogy de. Igen, hazugság. Úgyhogy ennyi. Köszönjük.